Gyere, Babi. Gyere, sétálunk. Ügyes vagy. Annyi, merre megyünk? Erre, föl. Jó? Nagyon ügyes vagy, Panna. Nagyon ügyes vagy. Másik oldalt van anya. Anya? Panni, anya? Ott van anya. Gyere. Oké, tolom már, gyere. De egy kis öreg asszony. Gyere, könnyű középen van. Hopp, gyere. Na, nem szabad. Nagyon ügyes vagy. Panna, nem ülünk bele abba megint? Az olyan jó volt.